A csehek és mi magyarok sok mindenben hasonlítottunk annak idején. Talán még ma is. A filmművészet szempontjából különösen. Akárcsak mi magyarok, a csehek is kiváló sorozatokat, tévéfilmeket, rajz- és bábfilmeket, valamint játékfilmeket készítettek az ezredforduló előtti évtizedekben. Számos cseh alkotást láthattunk idehaza is. Gyermekfilmek tekintetében is nagyokat alkottak. S egyszer már bemutattam azt is, hogy hogyan szilvesztereztek, milyen televíziós műsorokkal szórakoztatták a tévénézőket a 70-es és a 80-as években. Most kukkantsunk bele egy kicsit a karácsonyi ünnepeikbe, azon belül is főként a csokoládé függelékek színes világába. Találtam néhány régi fotót ezekről a termékekről s a dobozaikról, amelyeket most megosztanék veletek, kiegészítve néhány más jellegű, de ünnepi fotóval. Kellemes ráhangolódást kívánok hozzá a közelgő ünnepekre.